Na nézzük meg. Mi lesz itt? Vásár. Hello, sziasztok. A fasz volt ez. Köszönöm szépen. Beleküldök a díjat. Nem tudom. Megkérném a tisztelt lobbit, hogy dobjuk már ki Mancsikát. Amikor a vizet kell megcsinálni, tudod? Jó. Figyelj, Mancsika, mondok egy ajánlatot, figyelj. Ha megmutatod a csetedet 5 percig, akkor nem szavazok rá. Az igen. Azt kemény. Díd, lehet egy ilyen kérdésem majd, tudod? Azt hiszem, sejtem, mire gondolsz, de most nem bánod, aki dobunk. Nem, hogyha ezt megteszed a végén. Nem, nyugi, én itt maradok, engem szeret Díd. Ezt ki mondta? Nem. De úgy komolyan kérdezem, tehát ez az én számból nem hangzott. Amúgy elmondanám, hogy ez nem a Tinderes is. Biztos? Ez durvában már. Sikeresen saját magamra szavaztam. Ügyes vagy. Dodó vagy érsz? Mindent értek. Nem, de full véletlenül. Gyilkos is ezt mondom el. Na, szükséged. Ott jó helyen vagyok, megtalállak. Én amúgy még hallottam. Sziasztok! Szia! Igen. Áj, de jól esett. Aha. És azt kivágta. Én. Legalább Nem bírom. Ez meg. Sziasztok, baripartáltam. Tudom, kivágta. Nem akarom elmondani. Mindegy, levágta. Mi a neve? Várjál, azt mondjuk. A Díd. Szerintem mindenki tudja, hogy én voltam még. Mindenki tudja, hogy jól meg azt szeretném bejelenteni, hogy az Anna is meg kell hallgatni. Meg a patkány is, az a fura. Az Anna és a patkány valószínűleg szeretők voltak. Az egyikük halállal okozta a másikat, így van 3 hullám, mert van csikát, ugye én öltem meg. Az a kérdés, hogy látta valaki a hullákat? Én Annát láttam fenn, de élt. És nem A patkány nem szerető volt. Én is találkoztam egyszer Annával. Libaként amúgy. De a patkány mondom nem szerető volt. De az baj. Ennyi volt? Jó, akkor a már mondott voltak. Hát ez... De zorgyilkos vagy holló? Zorgyilkos. Nem, zorgyilkos. Szavazott Én. Amúgy nem. Megint? Szóval. Én a 10. voltam. Ők együtt haltak meg. Nem volt Kanada? Hát a kanadát voltak a szeretők. Ez nagyon gyors volt. Kanada? Hát lehet, de szerintem egy voltak a szeretők. Simon az vitte magával a Zahót. Mondta, hogy jössz velem.
is vittek. De előtte azt mondta nekem, hogy ő mérnök. Ki mondta azt, hogy mérnök? Te mi vagy? Simon. Én még nem mondhatom meg. Persze, gyilkos sem mondhatja meg, ez így van. De tényleg gyors volt. gyilkos Jó, van? hát a Simon az Most nem várj, lehetett most 2 mérnök, gyilkos van? maradjunk annyiba. 2 gyilkos van most? Én nem, Lehet. nem 3, mert ő gyilkos is van. 3 az lehetetlen. Kacsák, 2 semleges 2. Akkor az holló volt. Akkor Nem. nem tudom. Hát én Az passzoltam. komcsi. Én passzoltam. Dorotti, Én is bazd meg, te passzoltam. vagy holló. Ha passzolunk, akkor vesztünk, értem, jó, oké. De miért? Aki mondta, Hát, hogy mert én vagyok, nem impostor tudom, is az van. jöjjön a bal leglenti kis pecázós szaromra. Na jó, akkor futunk a holló elől, a gyilkos meg. Öljön meg. Ja, a hollót ölje meg, különből vesztett. Na, halljátok, hát nem én voltam, oké? Ez milyen egy szupás lesz. A holló is ezt mondaná. Tudom, tám... Te vagy mi a holló. Keci. Hát... Szia. Epa, Te most a holló vagy egy gyilkos? Melyik? mi? Holló vagy egy gyilkos? Ki? Te. Én? Tehát. Miért lennék? Mondom, hogy a Dorotti elhagyta a szavazást. Nem láttam? Jaj. Na mondom a dolgokat. Először is ez a Nola meghalt valaki, nem tudom, nem láttam melyik hulla, vagy hát láttam a holttestet, nem tudom melyik szín volt. A lényeg az, hogy tudom, Igen. hogy a top az ölt. Ügyesen. Hát És szavazok igen, miatt mivel nem én vagyok, gondolom nem. Önbíráskodó vagyok. Egy francokat vagy önbíráskodó. Akkor miért vágtad le random? Önbíráskodó vagyok, hát szerinted miért nem tudtak volna megölni, ha akartak volna? Oda jöttél hozzám egy centire könnyen, ne idegeskedjél. A Dorottya a holló. Elhagyta a szavazást. Holló. De te meg gyilkos vagy, azért nincsen vége. Nem, várjál. Ezt most itt nagyon okosan kell. Én biztos, hogy önbíra vagyok. Kell átküldjem. Te mi vagy, Boltosan? Én nem mondom el, mert itt egy holló, baszki. Valamelyik őtök. Biztos, hogy nem mondom el. Szerinted honnan tudtam? Okfejtés. Jó, érted, levágtam. Most azon múlik, hogy ki nyeri meg a holló, vagy a gyilkos. Egy szopás már. Hát ezt nagyon gyorsan csináljad. Tényleg gyorsan szavazzál. Na jó, holló innen nem lehet holló. Most ráhibázik. De ez meg én kanadai voltam. Kanadai. Ő meg És ilyen. juhartudó. Mindegy. Gyilkos. Csa! Jó, hát Hiszem el, hogy a Fanta mekkorát tip mixelt, bazd meg. Nagyon jó volt. Annyira tudtam, hogy ő a Totó. Figyeljetek, áruljátok már el nekünk, hogy honnan jött az, hogy oldalkosan, amikor 2 kaka van, pikkelve van, és csak egy semleges van pikkelve mellé. Ja, ezen én is megfőztem. Olyan jót nevettem rajta. Jó. jó. De ágeci. Hát most benne lehet ez simán az, hogy egy gyilkos és egy holló. Tumcsi, annyira Le tudtam, hogy volt Dodó vagy írva, már a basszok, kör hogy 2 elején. gyilkos, 2 semleges. A végén léptem be, honnan a francból tudtam volna? Hú, Rebüzdél vagy refűz. Díj, Várjál. kértem valamit. Megölhették, kértem valamit. Miért kell bunkózni? Tessék boldog lenni. Igen, köszönöm.
Fantát meg bepagoltatom még, jaj. Nem láttam, hogy a ládánál van. Sajnos. Az vagyunk, de jó. orgyilkos hollóba az meg. Tegnap vagy tegnap előtt játszottunk egy olyan jót, hogy bepagoltam a vonat alá. Ja, igen, Vonat azt közé, jó. és látod Az a bennült a legjobb. vonatba. Közé elindítom, hogy aztán vége legyen. Hogy kiszapaduljak, mint belehaltam. Ne reportolj hullát. Ja, véletlenszerű. Szia! Cső. Na. Most van orvgyilkos, vagy Ne nincsen? jöjj meg. Van orvgyilkos, vagy nincsen? Sheriff? Na jó, elmondom, én vagyok a... Tudni fogtak rólam, akkor így mondom. Orvgyilkos elő. A sheriffet keresem amúgy. A Fanta meg azért Tücsi, valami Töcsi, ilyesmi, mindegy, hogy bal oldalon vannak a térféken. Simon, ez nem gyilkos taskkoltott? Nem azért, csak Ott van libatasztik. Ja, van, de... Gyanús. Hoppá! Jaj. Ezt most miért kellett? Mi a franc? What? Ó, bazd meg, ilyen gyilkos van. Ó, a rohadt élet. Nem néztem meg. Ó, bazd meg. Az történt, hogy láttam egy hullát, aztán elfutott tőle egy Deed Soul. Alakváltó. Az, valószínűleg. Kifutott el? Hát aki meghalt most. Most látom a nevét. Ja, értem. Milyen gyilkosok vannak bent? Oké. Szóval testét láttad, akkor valószínűleg alakváltó. Ja. Vagy most hordozó, bent van, nem? Most a hordozó is bent van, nem? Nézem. Ezt meg lehet nézni? Az is bent van. Akkor ki tudja. Miről van szó, nem maradtam. Köszönöm a rózsát. Bármikor. Az jó. Nem Ez én tudom. voltam, mert én Tudom. kettőket láttalak lemenni. Én Csinálom. Én Kanada vagyok. Ki mondja? Mert Ki? Kanada, Álljatok én. össze, mert van mondta? valam. A Boldi. Álljatok össze. Boldizsán, Ja. jó. Ki mi? Hát most tudjuk, hogy már alakváltó van, ezért lehet rollcall-olni. Szerintem. Tessék. Rollcall... Összehívtam, mert van valamban, és szerintem a Boldizsár az, de ez nem fix, és csak nagyon-nagyon idő. De összehívtam meg valamban. Én elmondtam, hogy mi vagyok, és tudjuk, hogy alakváltó van benne, vagy ez a másik, az kibújik a testből, és az lesz. Gyilkos. Mivel, hogy láttam, hogy elfutott az a Deed. A saját hullájától, hogy lehetetlen. Rendes vagy. Boldizsán. Az atyám Igen. masszírozza a hátamat, és most jól élvezkedek. Szerintem rollt mondjunk. Simon, te mi vagy? Már muszáj volt, basszus, hetek óta annyira fáj a hátam, mint atya. Az szép.
Nem rosszolnék, mert te állításod szerint beengedjük, Igen. vagy nem tudom mi van. És Én elmondtam a rólomat, és Szerintem már kilőtt volna. Nekem a Boldizsár az galambra nagyon gyanús. Akkor Fanta? Mi vagy? Mi Én vagy, csak Fanta? mondom, Mhm. mert Kanadait egyszerűen- ne kidobjatok, ne vicceljetek velem. mert És kidobtak egy amikor kanadait, voltunk fú, az meg. Mindegy, úgysem mondhatom, Mérges meg leszek. végig, hagyjuk. Jó, Hagyjuk, Hagyjuk. engedjük el, hadd nem mondjam végig, minek? Szavazzatok ki, az lenne a legjobb, nem? ez nem hiszem el. Engem senki nem fog levágni. Ó, bazd meg. Itt fogok megrohadni a végéig. Ez kurva jó, itt fogok megrohadni a végéig. Kanadai vagyok, engem nem fog senki gyilkos bántani. Haha. Geci. Ja, Istenem. Leégett a hátam. Szerintem nem jó galamb, de jó. Szia. De ezzel én vagyok. Ugyanúgy Kanaddal vagyok, te mi vagy? Tumcsi. Mi vagy? Követnek. Hogy vagy itt? What? Na ezt most kiengedtek. Magától ki... Te vágtad le? Te vágtad le őt? Hát, vagy nem szikol, vagy Simon. Vagy te, mert te jöttél a közeléből. Én alulról jöttem, most engedett ki magától a rendszer a börtönből. Hát nem tudom, És te voltál bent. Megcselőt a gyanús. A Boldizsár talán lesz elég arccal, és ő meghalt. Miután azt állítottak, hogy van alapján. Simon, te vagy ez ilyen gyilkos, vagy baszki, aki vádolgat? Ez szar taktika, tudod? Végigmondhatom. Pont az, hogy te vádolgatsz mindenkit a megcselő óta, és azt mondod, hogy ez alapján van, amit kiadható. Van, hogy egyébként nem is alapján, nem is másról, hanem egy volt. Mégis valaki De tudod, hogy egy körbe csak egy embert lehet kilőni? Falugyilkosként. Tudsz róla? Magyarul felfedni magát egyből. De nem fedte fel magát, mert senki nem célzott. Hát mert lehet, hogy azt nem akarsz kockáztatni, hogy gyere szóval. Akkor Simon a gyilkos, jó. Vagy cinkos, az is lehet. Én skippelek, és remélem van még egy holló bent, aki csak skippelni tud. Vagy valami. Aha, van. Jó, akkor jó. Bezártak. Az akkor én nem fog levágni. Engem, én nem fogom meghalni. Gyilkos nem vág le engem, az hülye, aki levág. Na Istenem. Szegények bukták. Senki nem fog engem levágni a büdös életbe. Istenem. Ja. Sosem fognak engem levágni. Istenem. Ezt buktuk, ezt a kört, jó. Oké, ki se jövök a cellából, semmi értelme nincsen. Megölik azt a másikat, aki csak skippelni tud, aztán leszoptuk a kört. Mondom, az a másik az, hogy élősködő szar. Fasz! Hitte volna. Katona voltam. Akkor te skippeltél? Te jó. Most Mancika, tényleg ezt fogjuk csinálni? Bejön Manó, meg hogy elkezdjük, erre az a kilép. Menjek át Mátékhoz, teljesen kizárt dolog, hogy a Mátékhoz menjek. Az ki? Nem mondtam ilyet. Esküszöm az végre, hogy nem mondtam ilyet. Tudom, hogy mondta, nyugi, nem kell mondani. Ó, Fanta nagyon kirézőlt. Nem baj, az akkor is jó lesz. Nagyon jó, akkor Mancika egy körbéke, jó, mert Simonnak is most meg kell halnia.
okés. Ez elég nagy baj. Igen, de amúgy ilyenkor szokott kiütközni, hogyha a legjobbakat megölik először, akkor már mehet a káosz, de gyorsan rá lehet jönni, hogy ki az. Igen, Annak nagyon nincs gyanús értelme, volt hogy a eleve, két hogy legjobb egymást öldösi folyamat elsőnek. senki tehát. nem mondta el, egyértelmű volt, hogy mi a szituáció, Hát csak úgy szíves. kipiszkád. Na, Esélytelen volt. Mert semmi ilyenkor csinálni, ez van. Az meg bohóc pelikán, fú. és akkor hogy tervezed Did megölni? A Simont. Kit? A Simont? Megzabálom. Csak megeszi, ne aggódj. Nem. Vagy kipukasztja, az is egy jó opció. Vagy De levágja. nem egyeztél vele a békébe, Mancika. De vele egyetlen. Tudom, hogy mondtad neki, hogy rakja el bele. Pelikán vagyok, a Mancit megeszem, aztán kidobhattok. Felvállod, értem. Na nézzük, hogy lesz ez. Mit tudunk ki az ember körből. Szia! Szia! Nem. Sziasztok! Tudsz vágni boldogság? Nem tudok. Bohóc tud. Tudom, hogy... Csak cinkasztó tudvány, Van katona. Aj. Katona az van. Aj, siket. Na. Szóval. Manó, miként vágtad le? Katona. És milyen De mi alapján? hány tasz kellett hozzá? Az a neve. Hármat kellett. Hármat De kellett nézd. csinálni. Az a baj, hogy nem tudom, hogy hétben hány tasz kell, de az a 3000. Az valid, az a 3, már Hármat, voltam négyet. katona 3. 3 kell. Kevés Nálunk minden. 3 kellett katonánál. 3 Ilyen vagy 4 kevesen benne 3 kell. Ha sokan Tudom, vagyunk, akkor hogy- szokott betűnni. Tudom, Igen. hogy meg kellett csinálnom a izét, hogy annál vagy valami, mit tudom, milyen csöveket kellett csinálni, akkor, hogy kiszállítani kaját, meg ezeket kellett csinálni. Jó, oké. Hát azért, mert beszélgetett magába. Simon, te miért butni lettem le? Nagyon remélem, hogy nem ő volt ez. Szia, halló, hogy vagy? Hello, hagyjál. Jól van. Túl vendégszerető. Szia. Jó, ja, itt van. Simon, gyere arrébb.
Azt hogy kell megcsinálni? Ja, így, jó, meg van. Megcsináltam. Jó. Ez mi a rák? Szerintem... A sheriff kill volt. Ez most A mi sheriff volt? kill volt, mert mondta, most nem tudom, hogy a mondta a Maxikának, hogy öljé meg, és összeesett mind a kettő. Sheriff. Kettő. Amúgy meg a be vagy bulizva, akkor a zöld lesz a gyilkos. Én nem vagyok gyilkos. De hát Valami... be van. Nem, te ölted meg, Manó? Be van Azért bulizva. ennyi. Nem öltél nem meg én véletlenül öltem egy meg. pelikán? Én most tudnék egyet ölni, mert megcsináltam 3 taskot. De előző körbe, várj egy kicsit, Toncsi. Viszont... Yes. Kipukkadtál. Rád raktam az úcsót. Amúgy Manó penge logikáját nagyon bírom, tehát már a választásnál bejelentettem, hogy pelikán vagyok. Magában beszéltek. Hol van az? De én utána mentem, hogy ne unatkozz. De nem kellett volna, el voltam. Jó. Na, hadd nyerjen már egy gyilkos, mint rajta kívül. De amúgy mindig én vagyok az utolsó, hát ilyen nincsen. Ez hazugság, Én is az voltam jó sokszor, ötös vagyok. kivételesen középen vagyok kb. Az 5 az nem a 6. Ja, Jó igen. van, köszönöm. Legyen más szeretőt, hadd legyen könnyű amúgy. Az így életem. Szeretőt kéne venni egy embernek. Ez nagyon, valaki nagyon nevetett, hajjaj, félek. Bazd meg. Az arcja és ez, nem tudom mi ez. Vehetsz, nem csak kacsákat is. Én nem akarom megnevelni. Hello. Hello. Hát ez miért nem jó? Ezt mit kirontottam el? Mi a halálban? Nekem fel kell mennem, nem tudom. Mit mutatkozom. És itt milyen rát fogok csinálni? Jaj, csak így kaparászni. Ott is csak kaparászni kell egy ilyen feszítővas, látod? De nem, azt írja, hogy rendelt el újra dobozokat, de mi a halálban? Ja, ott vannak a szimbólumok, és stimmelnie kell a sorokba a szimbólumoknak. Például fogaskerék, ilyesmik. Szerintem az van. Nem az? Jó, sikerült. Sikerült? Az volt ez? Az volt a feladat? Jó, akkor jó. Sok sikert. Milyen sólymot vált? Jó, oké. Nem Megvan. volt. Megint.
De a sólyom az mit Manci. jelent? Bazd meg. Manci, Igen? ezzel hivatalosan is hadba léptünk. Sheriff kill volt? Mondtam meg, se szólalj. Megöltél basszus katonaként. Baszki, hagynom kell volna a Simonnak, hogy megöljön téged a geciben. Levágtátok egymást, azt néztem, hogy mi a gyász. Megmentem a sólyom életedet a Simontól, aki le akar téged vágni, és ez a hála. Levágtam. Ez háború Jaj, jelent. Istenem. Kérdezted, hogy mi vagyok. Válaszoltam. Levágja. Gyilkosnak ide olyan egyszerű. Kanadai vagyok! Jó? Jól van. Én vagyok a kanadai. Hibás, téves információt kaptál. Geci! Megettem a Hülye! Istenem! Szarul volt. Csak mondom. De miért vallod be, baszki? Dodó nincs bent? Hogy vagyunk? Megkérhetem az ordiatost, hogy nyomja egy headshotot a pelikára, köszönöm. Ja, mehet egy rollkos, faktos vagyok. Engem nem tudsz kilőni. Bi. Tényleg nem lehet őt kilőni. De miért mondod meg, hogy megetted, baszki? Én basszolok Simon. Na, És most köszönöm, hogy megetted. Most egy nem lőtt ki az Olgi, és egyébként... Mi most fogjuk így. De nem tud közelni, nem én ők telikon, csak ezért mondtam azt, hogy ez egy különjelárva, és az egyébként megölje magát. Persze, megölje magát. Mégis jó? panikám volt. Mégse nyert ez a dolog, értjük? Csináltam taskokat, úgyhogy megölhetsz most már egy kis pénzért. Ájjaj, gyarús kérdés A volt jutalmad a headshot. Én a mondó vagyok, hogy nyomok space-t, akit látok. Szia! Ajaj, miért követsz? Ne kövess! Baj lesz, ha követsz! Ne kövess! Szerintem a legjobb. Ez nem jött össze. Most hallod? Bozd meg csak egyetet. Ez szép volt. Önbíráskodom, Geci. Azt hittem többet tud ölni. Istenem. Basszus. Bazd meg, katona voltam. Tumcsi, ez mindig Bocsánat. Hát, mindig. De én már mikor Mancika meghalt, sejtettem, hogy Manóka lesz. Azt hittem többet tud ölni. Önbíráskodó. Hoppá. Nem jött össze. Erre megöl engem. Gondoltam, randomre vágok valakit, hogyha többet tud ölni. Akkor mindegy. Ó, Istenem, szart. Nézzük. Persze, a harmadik kapja a gyilkos, Geci, vágod? Meg a negyedik pelikárnál, jó, elmentek a picsába. Hogy sikerült tényleg összehozni? Kanadai az első, vagy mi történt?
Ez olyan durva, tényleg. Hello, hello. Szia. Megvan a mesterlövés, jó? Mancit add már meg. Ne halljál semmit! Manót nem tudod ezt elidegesíteni, mert megfog, azt lemutol a rákba, tehát. Hoppá, nem jött össze. Mancikát edd meg. Na. De nem is tud senki jönni már, nem? Hello, Manci. Hello. Hello. Hogy tetszik az új páncélunk? Nagyon jó. Nem tudom, miért kell használni. Le akartam vágni a Simont. Én téged. De jó nekem. A Simont kap már be, Manó. A Simont, ki kell venni a pelikánt. Jej. Nem, az a kedvencem, léci. De kevesen vagyunk hozzá. De jó lenne, lehetne ilyenkor. Mert ha még én vagyok a pelikán, akkor jó van, mert a gyilkos az gondolkozhat, de... Tomcsi, öld meg. Miért nem tudja megölni? A mesterlövés itt van. Hát ez baj. Hát igen. Na jó. A Boldizsár nagyon állatin halt meg, biztos célzásban volt, aztán ment a... Célzásban volt, nem találtam embert se, ez a poén. Közben a pelikán ügyéd lopakodott. Hát igen. Már vissza akartam hozni a célkeresztet, csak rájöttem, hogy ez basszus, ennek már annyi. Jó, 6 emberre kiveszem a pelikánt, sajnálom. De nem áll. Ne. Vagy hát... Van benne még elég semleges. Vagy a mesterről vészett ki, 6 emberre semmit nem tud kezdeni. Egy gyilkossal. Én most halakszok. Tessék, ott a sírva a pelikánod. Amúgy volt olyan, hogy... Egy szabály van a pelikánnal, ha harangozol, repülsz. Nem harangozhat a pelikán, főleg evés után. Meg nem tudhatod. A gyerekem nagyon beszél, hogy mesélj el az élettörténetét, senki nem vett észre, hogy csak egy botond van. Pelikán nem reportolhat, és de nem az előző harangozhat. körben amúgy hogy sikerült ezt csinálni, hogy az első az kanadai volt, vagy hogy sikerült? Aha. Én voltam kanadai, és mindent elmondtam. De miért nem véletlenszerűzte? Ja, az véletlenszerűbe dobta be. Úristen, az milyen nagy szívás. Tényleg, véletlenszerűbe bedobta. Egyébként nyomni embernél. Valami 14 másodperc kötködés, úgyhogy annyira nem. Tehát úgy nagyjából 40 másodpercenként kell meghúzni a ravaszt. Galambot nem szedjük ilyen kis pályára? Kis emberre? Hello. Yeah. Hello, szia. Szia. Mármint, hogy az derenge, hogy ezek háború van kettőnk között, amúgy összehúzta meg a lambunkat.
Azt hittem már Nem Pelikan örök azt feladja háború, csak magát. sima háború. És szerintem a Manó lesz a galamb, mert a Vent felé mentem utána, és szerintem el akart ventelni. Nem. Mérnök vagyok. Galambot kitérem tud magam. ventelni? Igen, a galamb tud ventelni. Ja, azt nem is tudtam. Nekem is ez lett volna a kérdés. információ. Mérnök, hát van rá esély. Mérnök vagyok, meg tudom mutatni, hogy csak Imádom, mikor mindenki ezt mondja, hogy meg tudom mutatni, hogy kell, azt közben ülök. És akkor levág. Következő körbe. Amúgy igen. tényleg mérnök vagyok, negyedikként kaptam véletlenszerűből. A köt az sajnos nem szabotás, úgyhogy... Hát, most mi legyen attól? Mi van, Mikor rászavaztál? megkértem valamit. Nem kiszavazhattok. Jó, hogy eszembe jutottad, mert simán passzoltam volna. Mi? Mi? Miért szavaztatok Mancikát? Akkor nem Manót? Hát nem tudom, még nem. Csáboldi, mi lettél? Nincsen bent senki olyan, aki tud ölni önkéntelenül? Nincs. Profi van meg galamb. Fitfingottál, akkor menj is tudod el hova. Meg az ilyenekkel. Ökossal, és akkor ilyenkor, amikor öl egyet, akkor te is tudsz ölni. Ez akkor jó, amikor a sheriff mellé vág, és akkor mögötte levágsz valakit. Értem. De eléggé limitált az idődre, és nagyon meg kell gondolni, hogy kit vágni. Baszki, nem készültem előre, hogy mit mondjak. Igen, már levágtál. De igen, tudom, És a téged Tuncsi kerestem, volt a levágjalak, galamb, rájöttem, basszus. hogy biztos bementetek valahol. Hát, látjátok, milyen szomorú. Megint én voltam. Amúgy, hogyha a Pelikán egy kedvenc rolja bennmaradhat a Mancinak, akkor az én kedvenc rollom is bennmarad. Maradjon. Ezt nem hiszem, hogy mindig utolsó vagyok, bazd meg. Én meg mindig első, bezarom Én kezem. szeretnék egy elveszett Bezarom kis kezem, már kacsát. másodjára vagyok első, vagy nem, inkább negyedjére. Én azt számolom. Igen, tényleg te vagy az első? Hát köszönjük az információt. Ezt tudom, hogy az első. Ez a bold is. Nem, a Did mondta. Utolsó vagy utolsó. Dehogy nem. Ő mondta. Hallottam. Fazd meg. Kurva Mérnök bosszúálló asztrális. Tehogy is. Madár lesz lett. Benne. Madár lesz, persze. Össze-vissza mondod a rólokat. Figyelem, elszólta magát a Did a legelején. Elszólta magát, hogy az első az. Ki kell dobni. Elszólta magát, hallotta mindenki. Hagyjad már magad, összecsináltad a kicsit akkor. Nem zavar ugye, hogy a manót nézem a falon keresztül. Persze. Falon keresztül akarod Éppen megölni. vertek fel párnát. Te meg el se kezdődött jóformán a meccs, te meg csinálod a kacsataszkot a szökőkútnál. Nem, az tisztítás. Ott van liba is. Na, Az van a libatasz, igen. Hogyha nem vagy gyilkos, akkor mondjad Did, hogy miről szól az a task. Nem tudom, én volt is erre szavazok. Francokat, te vagy az. Azért nem tudod. Én madár lesz vagyok, Betya. Persze. Francokat. Ha mondom, hogy mivel nem zabált meg és nem vágott le telébe, így megbízom benne. Köszönöm szépen. Ha már kimondtam a legelején, akkor jót válasszak. Nem baj, el az adódó mint.
Egyszer belefér. Há? Gondolom Simon lufizni szeretett volna, úgyhogy inkább a dodót dobom ki. Szívesen boldizsál, mert ez nélkülem nem ment volna. Há, úgy készültem, hogy vagy levág a következő körbe a gyilkos, de nem baj, jó így. Nekem mindegy. Olyan jó volt a madárles, így néztem Manót, hogy veri fel a párnákat, ez ennyi. Na nézzük. Ez az utolsó ötsi? Na, jövök fel. Ja, utolsó, bazd meg, valaki Én elment. utolsó vagyok. Te vagy utolsó előtt? Nem vagy utolsó. Tehogy nem. Kakuk. Kakuk! Kakuk. Hány ingerról? A kedvenced így. A galamb? Nem, Ó, a szerető? Jaj, de jó. nem. Használek. Na, jöjjön bárki, megölök bárkit. Nincs felelősségem. Felelősség nélküli gyilkos vagyok. Az meg túlélő. Bazd meg. Ja, Istenem. Kacsataksz? Hello. Oh. Cooldown? Mi történt? Ja, sheriff kill. Mi történt? Egy ember kezdtem meg. Simon lelépett, ó. Jó is, hogy vége lett Ne, túlélőt valakinek megvan a bekapni. Simon? Nem. Nem? Szomorú. Szamuráj. Várj meg, hát ha jön valaki, vagy az ilyen negyedekkor, ez már ilyen gatya? Amúgy nem Negyed egy megyünk van, olyan, hú, bazd meg. pályára, ami kisebb. Mert ez az, hát mennyi embernek ez sok. Na jó, Hát de melyikre? Maximum az ókori hamut lehet jó. Sinész, csinál valamit? Mi csinált? Nyomom most legyen mondjuk, mert visszahalljuk magunkat. Várjál. Így Na jó. tessék, jönnek emberek. Ó, király, tökéletes, köszönöm. Csak ki kellett mondani nem az időt. akarod nekem odaadni a színedet? Na, Halljátok? Simon az játszik. van halványról viszont. Na Simon várj. játszik, át nem máshol. Elárult. Na. De nincsen halvány A fülő rózsaszín. játékban van. Ja, már tudom, hogy a halványról viszont, igen. Hát akkor mi vagyunk a rózsaszín. Így van. Ha meggyőzöd Mancikát, hogy odaadja a fehéret, de nem, rózsaszín marad. Nem adom, mert elvették Na a nézzük, kategóriát. utolsó előtti kérem. Utolsó. Bekapom baszki. Mancika, tippelj, hányadik vagyok? 7. Ja. És most Jó, már én véletlenszerűnek kell segítek, lennem. én vagyok a második. Az sokat segít. Tudom. Én voltam az utolsó. Én vagyok Az újakat figyelmeztetem, hogy mi nem hagyományos módon játszunk. Mert hogy? Majd meglátjátok. Vannak elvik. Az meg híresség nyomozó kanadai kucsában. Meg bosszúállót kihajtad. Mit csinálsz? Bujkálok előled. Ajaj. Előlem. Segítség, elnyomnak. Színsz az egy impostor kaszt, hogyha onnan állsz. Felülről akkor másik task. Micsoda? Milyen taskot csinálsz?
Ki kellett szedjem a vízből a dolgokat. Például? Álljál meg. A szemetet, almacsutka, ilyenek. Almacsutkát én ott nem láttam előző körben. Te lehet, Nézd meg. Álljál már meg, Geci. biztos meg nem állok, nem viccelj már velem. Lufit rám raktad? Véletlenül megnyomom azt a report gombot. Az ki. Jaj, Hát, most mentem fel, várjál, az utcára konkrétan, és ott volt, és előtte, meg és nem tudom, Kanadait kik lenyomtad? szaladgáltak körbe-körbe. Kanadai? Ott nem voltál, annyira. egy centire voltál tőlünk, felmentél és report. Hoppá. Hát amúgy ja. Hát Igen, és hogyha felmentem, akkor Kajak rögtön és egy riportolt kacsa volna. taszkot csináltál, ami lehet liba is, de kacsa. És reportoltál. Te csak kiszavazsz, serif vagyok. Hát, és levágtad őt? Nem. Hát ez probléma. Miért nem vágtad? De miért mondod ki, mikor orgyilkosunk van amúgy? Micsoda? Orgyilkosunk van. Ő az a gyilkos. Nem. Ő egy gyilkos. Vagy egy jódadó. Hát nem nézzük hiszem, meg. hogy jódadó. Jól van, nézzük meg. Maximum megnyeri egy gyilkos, az most tök mindegy. Egy kör az nem kör. Kiszavazott rá. Nézzük meg. Jó, nézzük meg. Na jól rögtél, biztos Melyik valami. őtök szavazott? Rám. Na nem nyert, nem baj. Van most pelikán, nem? Te hogy tudod? Tessék? Pelikán van? Nem tudom. Mert semmit nem értek. Ne gyere közelebb! Jó. Lerasztuk. Ne, meg Lindsay! Megkapod a mountain bike-ot! Megkapod a mountain bike-ot! Megkapod a mountain bike-ot! Fehéret kapsz! Mountain bike-ot! Tudom, hogy csak egy ember maradt, benned vannak. Igen. Na, tudtam, hogy ennyien vagyunk csak. Szartam, mert követett a Tumcsi végig. És megijedtem. Én semmit nem mondok. Rollkololjuk, jó, ne, vicceltem, ne, mert akkor meghalunk, várjunk, hú. Nem tudom, Tumcsi nagyon követett a végén. Szerintem meg pont te vagy. Akkor te vagy az, jó, oké. Menekülsz. Folyamat. Menekülök, nem akarok meghalni. Jó, én hiszek neked, Boldi. Ha nem, akkor azért, mert követtél, azért megéri, hogy megnyeri a gyilkossal, mégse vagy az. Kösz. Ez kedves. Hát ez van, hát figyelj, ne kövess engem. Főleg a serif vagyok. Ja, jó van. Sajnálatos. Az. Menjen. Köszönöm szépen. Szívesen. Szívesen. Ne! Annyira egyértelmű volt. De nem áll. Eszetekbe se jutott, hogy Dodó. Nem. Mancika az ki tudta volna lőni, nem? Vagy ez nem az? Hát ki tudta volna, de szerintem nem jutott eszébe. Hát rajta múlt. Hát, Most ez jó volt. Mondtam, hogy köszönöm, mert megnyertem. Mancika, most adnád el? de tövig akkor már, De nem? úgy tövig, két kézzel fogjárás, Igen, ez tövig, golyóstól. Muszáj volt. De muszáj volt, bekapjad. Eljöttem. Azt mondja, nem nézik meg bennem, amíg el nem mondom a rollomat, erre levág a faszba. Serif? Az volt, ami A serif? fasz serif, hát mi, orgyilkos volt, hát. De te azt mondod, hogy serif? Sziasztok. Na, én most feláldozom magamat öngyilkosként.
Öngyilkos leszek Na jó, rövidebben. most utolsó Akkor elköszönni. Én öngyilkos leszek, jó? Az Na, mi legyen? önbírát ne vegyétek már ki, köszi. De a izét azt szedjük ki hogy hívják? Basszus, hogy hívják ezt, ami előző körben voltam. Ha lát egy gyilkosságot, akkor megölhet valakit, azt szedjük ki. A Ennyi embernél bosszúállót? felesleges. Hát hányszor nyerek azzal, te jó ég, dehogy szedjük ki. Dehogy nem, önbíra bennem maradt, aztán kész. Egy katona, tökéletes. A sheriff. Pelikán megint bent van. És orgyilkos, megy 5-ként orgyilkos, majdnem volt rá esélyem. Na, falatozzunk, én azt mondom. Sziasztok, én falatozok. Szia. Nem mondjuk róla, mert... Szia. Egy a 7-hez ilyen van, hogy nem kanadait kapok be. Ezért most betippelünk alapvetően. Dead Soul megölte Dorottyát. Hogy volt az a... Ráadásul Várjál, Tuncsi, nem lehet, hogy öngyilkos lett és ő csak megöltél izéként? Mit is mondtál? Hogy ezzel nyersz mindig? Vagy Tuncsi megölte, és rá akarja tenni. Előttem Jó, ölted meg. szerintem Tuncsi volt. Nem lehet, hogy Sheriff vagyok. kanadait Hajrá. Kanadait töltél? Akkor meghaltál volna, akkor nem. Sheriff vagyok. És ez hülyeség elmondani, de az vagyok. Nem hiszek neked. Szerintem is a sheriff. Kamu. Főleg, hogy nincs kipikkelve. Csak azért mondtad. Mivel a legelső volt és véletlenszerű. Nem hiszek neked. Kanadait kap akkor Hát, az már első te ölted véletlenszerűből. Kanadait szokott kapni az Nem. ember véletlenszerűből. Sheriff volt elsőben. De majd meglátjátok a végén, ha igazam van. Elsőből. Sheriffet. És ez 3-as, Turki vagy, mi a gyász? Ez durva. Vagy 2-es, na. Nem hittem, hogy van ilyen. Egyik megöli, a másikat le kell vágni. Be kell kapni. Le tudjuk vágni. Itt mindenki előtt elvittél, az szép azért. Yes, ez az. Megöltem a pelikán, most már kidobhattok. Géci tudta, hogy vele szól. De amúgy le akartalak vágni. Én is. Miként? Na, hagyjuk Nem már, bírok, mindenki engem tudok. akar levágni, ennyi élőrót nem is kaptatok. Nem De bírok. hogy nem? Az első kör alatt. Ha tudtok össze-vissza, mert orgyilkos vagyok, de hát... Amúgy a Mikerennek meg szívesen, hogy megmentettem a pelikánból. Megköszöntem, nem hallottad? Ja, nem. Jó van, lőjük ki, Ja, önbíráskodó vagyok, aztán nyert. Bocs, köszi. Várjál, hogyha Tuncsi és Sheriff volt, te önbíráskodó, a Mancika hogy akar megölni? Lehetetlen, hogy katonát kapott. Katona vagyok.
Én nem bíráskodok, vagy Tényleg katona volt, baszki. Na, lőjük ki engemet is. Önbíráskodó vagyok. De csak egyet lehet lőni egy szavazás alatt. Akkor ez van. Én szavaztam magamra. Amúgy én ígértem. Tudom, hogy passzoltam. Mondtam, látod? Úgy tudtam, hogy szembe Mondtam. találkozok egy gyilkossal. Akkor azt mondom már. Mondtam, nem hittettek Dehogy nekem, nem és tudtam, meg is én haltam tudtam. a börtönbe. Én tudtam. Őt kerestem, hogy Amúgy neked megegyen. nem töltött be a killed, vagy mi? Nem, épp akkor töltött volna be. Igen, Én egy úgy tudom, szekkel hogy a előtt tölt be a sheriffnek egy gyilkosnak. szek... Hát egyszerre tölt be, nem? Nem, a Nem, sheriffnek egy tölt be szekkel előtt szekkel tölt be a előbb. gyilkosnak. Nem, így a van. sheriffnek tölt be egy szekkel előbb. Mi? Hát akkor Nem. nem hogy higgyek bármelyik őtöknek is, tehát... Főleg azok, Ja, nem Istenem. mondod, amíg nem mondod meg mi vagy, addig nem bízom benned, azt levág a faszba. Ó, már Így megint a szokott lenni. szokásos számomat kaptam. Én is. Pikkelj egy orgyilkost, megmondom, mi vagyok, Na, azt mi legyek? lőjél le a faszomba. Szar ez a kínálat. Nem tudom, mit válaszol. Úristen! Ó, Istenem! Az meg... Jó, első vagyok. Sokat segítettem. Na, Mit Mancika lesz a hazudsz? némitó. Dehogy vagy Remélem, első. Remélem levág valaki. Kanadaiként. Én vagyok az első. Már Jó, megint. túlélő vagy, még túlélő vagy, ugye? Vagy kanadai? Ó, nem a kanadai. Nem mondom meg. Túlélő vagy, így? Túlélő. Az szokott lenni. Én is azt kaptam. Szia, szia! Én vagyok az új államfő. Én Kanada Mi vagy? lettem. Te mi lettél? Én Némi jó túl van vagyok. bent. Misira? Jó vagyok. Nem vagyok rossz. Jó, akkor téged követlek, jó? Ja. Jó, nem követlek, nem terrorizálok. Én kanadai vagyok. És Ja. Manókát követem. Hoppá. De remélem visszajön és levág engem, és meg bejelenti. Nem vagyok. Ma nem jó vagyok. Szia! Remélem levágsz engem. Megpuszítom az országot, hogyha levágtál. Shit. Sziasztok! Egyen meg valaki, nyam-nyam. Csak viccelek. Nem tényleg gyilkos vágjon le, és várjál, csinálok egy taskot. Itt megcsinálom ezt a taskot. Öcsém, már ketten kergetnek, hát ezt nem hiszem el. Most ki vannak Kik éhezve? azok? Ki vannak éhezve? Mancika végig kergetett a pályán, és aztán meg a Tumcsi csatlakozott a Mancikához. Dicu, nem tehetnek róla, ki vannak éhezve. Ez van. Hát de jó neki. Nem kapok autogramot. Lásd velünket, ne legyél ilyen kis egyögyű. Már mondjam, Did, miért cikkelgettelek? Nem érdekel. De rád vannak kiéhezve. Én el akartam bújni, de akárhova mentem, ott 3 ember együtt rohangával. Nem szed az édes hármas, milyen vagy te? Haló? Vagy a fiú kire konzum, szóval követlek én, jó? Ő csatlakozik, az már nem édes hármas, hogy négyes. De várjál, ma Nem nem, baj az. Gyere holló, nem kúrjásek. annyi a létszám, amennyi harmasztható. A harangnál 3-an vagyunk, ott érdemes próbálkozni. Elrontotta a holló. Te vagy a holló. Hát ja, valószínű, hogy te vagy a holló. Te vagy a holló. Mondom, nem adok autogramot, szerinted mi vagyok? Jó. Én Gondolkozzál már. Kanadai. Jó, bazd meg. Geci. Sziasztok! Én Hello. vagyok a híresség. Nem vicceltem, nem híresség vagyok, az ő. Ő a holló. Ő osztogat hír. Puty. Sokan vagyunk itt. Én vagyok a kanadai. Remélem akkor nem vág le senki. Jó, de jó. Jó, azért itt állok, hogy azért őt vág le. Hát azért a holló azért lecsap amúgy, ha úgy van.
Remélem is. Ja, de akkor nem sikerül, hanem hal meg, akkor semmi. Akkor mi legyek? Baszki. Na, légy szíves. Manó. Gyere ide. Felajánlok valamit, gyere. Mit szólsz? Dolgozunk össze. Megölhetsz valakit, és én magamra vállalom. Ilyen ügyesen bejelentesz engem, hogy én vagyok az, jó? És akkor dodónként megnyerhetem. Jó? Léci. Mondom, hogy én vagyok a hónó. Hát te baszki, miért? Akkor hogy rám próbálj, mert rosszul érsz. Tudod már meg a többiek milyen róla. Jó, oké. Szia, milyen rólad? Nem hiszem el, ki lesz egy fanatikus, hogy kövess engem. Ez zaklatás. Hopp! Ez a Dorottya volt. Srácok, ez a Dorottya volt. Ő sétált el rajta, és láttam, hogy ugrott egyet. Ez fix ő volt. Ennyire még nem vagyok vak. 16-17 évesen. Ez Dorottya volt, és sajnálom ezt. Te 17 Igen, éves hát vagy? rossz rózsaszint Igen, jöttem meg. 17. Rosszat. Nem Tehát mondtam? Tomcsi, én is Nem sajnálom, voltam. nem téged akartalak megölni, hanem a sötét rózsaszint. De Ez miért nem jött akartak össze. megölni? Mert ez az utolsó köröm, és hogy legalább ennyi boldogságom legyen, hogyha már az előző körben te megöltél engem, akkor most én megöllek téged. Hát sajnálom, Miért nem nem engem gyilkos öltél voltam, meg, teljesen komolyan? Szép. ennyi, hát ez ilyen. De jó, tudod mit? Holló a híresség vagyok, megmondom, hol állunk. A bank alatt hozzá, és sokan vagyunk ott. És nem fogok szavazni, hogy legyen időd. Én Én se szavazom a Gyerünk szavazok. Holló, Dorottyára. adj nekik! De Dorottyát zárjuk ki, mert különben nem lesz esélye Hollónak. Nem lesz esélye nekem, várj egy pillanat. Várja, még ne. Jó. Baszki! Köszi. Jót szavaztam. Jó. Nézd meg Jó, oda. meg vagyok. Megoldottam ezt a problémát. csak hogy örüljön Dorottya is azért. Én szavaztam magamra. Akkor valaki más szavazott 10 éve. Jó, és akkor ki a Holló? Nem tudom. Te vagy ez? Srácok, Nem. a Hollót megölitek ugye a serifként, akkor bele Akkor vége. a serif, ugye? Én vagyok a serif. Ó, bazd meg, akkor szia. Ne. Mi volt a Tomcsi? Milyen ötlet? Jó, ügyes vagyok, ez az! Szép volt Holló. Lehoztam neked, ugye? Szép volt, ugye? Megössék kondikátorba. Jó, de én lépek, mert ezeken ma sorozatozunk, szóval... Na milyen színen vagy? Jó sorozatos. Na, holnap leszek talán. Na jó van, megjegyeztem Mancika. Mondom, holnap leszek. Na jól van. Jó éjszakát. Sziasztok, jó éjszakát. Hello, Dorottya, jó Jó ég. éjszakát. Mondom, jó éjszakát. Jó. Na Manu, tetszett a kör? Egy, jó van, megharagudtam. Szia. Hello. Hello. Na jó, Négyen nem négyen tudunk nem lehet elindulni. jutni. Van valakinek lobbija, vagy ilyesmi ismerőse lobbiban? Meghívtam Simont. Vagy át kellett volna mennünk hozzá? Várjál, megnézem, vannak-e online. Amúgy, mióta játszok, most nyertem elsőnek Hollóként. Na hát, Én sosem nyertem Hollóként, pedig volt olyan, odaálltak elém, hogy gyere, ölj meg, és nem, akkor táncikálunk, azt lehet Hollóval táncolni. És könyörögtek, hogy mészároljam őket, és mondtam, hogy nem. Én Hollóként a libákat segítem, és kész. Én mondom, én elsőnek amióta játszok, én meg most nyertem kanadaiként a elsőnek. oldókat segítem. Hát Manó azért sokat segített, hogy elmondtam, hogy hol vagyunk tömegesen, bár mondjuk te is ott voltál, tehát... Mondjuk annak nem örülök, hogy engem találtál meg, de hát mégis kérdeztem, hogy hol van egy Holló, amikor szükség van rá, jöttél, úgyhogy... Nem, meg úgy voltam vele, hogyha már elmondta nekem, hogy mi, akkor jó, akkor segítkezünk neki.
Én megtudtam, hogy Dorottya az. Hát jó, hát ez lebukott, vagy kell, előttem ugrott, tehát azért ez milyen nagy szívás. Pont láttam. Ó, már mikor a közelemben volt, akkor is itt. A Simorra rá tud csatlakozni? Megnézhetjük, hogy kikkel van. Nekem nincsen meg. De te meg vagy. Nekem? Igen, hogy rá csatlakozok. Jó. Jaj, de fagy. Sziasztok! Ó, hello! Ja, hú, nem látom, hogy bejött Ából, Zsár itt vagy, jó van. Hello, szia. A Manó megvan még? Ó, itt van. Ott van lent. Ott van lent, jó. Várj, volt még valaki, nem? Szia, jó, szia. meg vagyunk mind. Zap, szia. Amúgy a Manci átment egy másik szobába. Ő feladta. Nem bírta a háborút. Kinek hogy telt a napja? Szarul, de jól. Aztán szép volt. Nem szarul, de büszkén. Igen. Szarul, de Ez melyik pálya? Ez a Racer Residencia. Oksa, köszi. Szerintem nekem ez az utolsó meccs. Trögyicska, hogy te is kell. Én is szeretlek. Na, ügyesen próbáljuk meg ezt csinálni. Én is téged te odaállod, de ez így nem mondja. Hordozó. Kikérült kell kérni mindenki, hogy el lehet menni. Nem. Ki az, aki ide szólt a gép elé? Hallod, Bajzsi? Na. Add ide a csápézette Poli. Ó, gyere! Szia. Jó, de olyan gusztuhoz. Én életem. Sziasztok! Nino! Na van. Pontosan. Igazad van Balázs. Menj lefelé, hogy Csillahoz task előtt haladtam. Ne reportolja. Jó. Nem fogok tudom mesélni, mert meghalt. Nino. Este nem te buzi. Van a róluk. Itt tojás. Ez mi ez? Én Csak tojtam. tudod, ilyet érik is így tudok megmagyarázni. Ezt ki tojta? Nekem nagy. Nem tudom, hogy pedig meg Mennyien meghaltak. Szárom. Volt, hogy mentem belőle, azt én meghaltam, aztán utána, mint a felé lett volna, a narancs. Ja, élősködőnk van. Jó. Ja, azt mondta, hogy levágta magát a lila, aztán újraillett, levágta a narancságát, aztán narancságra újraillett, és levágta magát. Mi a franc? Scream. Te? Jesus, hol vagy? Hát, de sokat megtudtunk. Nagyon sokat. Ja, de figyeljétek azért, hogy kivel nem találkoztatok majd ebbe a körbe. Oké. De én nem láttam ezt a zomb, úgy tudom elvenni. Cup. A fél napban nem láttam. Szeretjük. Ki szerint találkoztam emberrel, tehát... Szubszubban én is találkoztam. Hello.
Menj a csillagtaskádat, mert meg tudom csinálni úgy, hogy a testedből is. Please. Thank you. Menjél mellette. Szia. Ez elég feltétlenül, meg sem tudom megcsinálni. Szia. Hogy vagy? Basztus. Nem tudom, megkérem Manót. De ne pofázzál, mert téged hallanak. Nem segít rajta senki, még a jó Isten sem. Nem hozol vagy, jó? Oda, menj a sarokba jönni. Nem mehet sehol. I'm high. Életmentő vagy már, addig számáltam neki, hogy törpe, hogy bár föllátszik így. Ő volt a pelikán az Amúgy pedig nyomozzék felszom, baszki. Hát de mi a faszomat nyomozol, a Jetsul vágta le, mindnek a pelikán volt. Akkor Jetsul. Köszi, hogy levágtam fanatikusként. Hát pedig te vágtad le, aztán még el is Nem tudom, előző lobby. Előző lobbyba is ezt fanatikus kamusztál, amikor voltál pelikán. Hát felrobbant előttem. Robbant. Hát jó, előtte még neki mentél is levágtad. Mindegy, én nem demosítok senkit, akkor még meg a Jetsul. Fanatikus vagyok, basszatok ki, majd a végén megnézhetitek, bár mondjuk így, hogy szóljam. Jó, van, én nem mondok semmire, hogy szavazol rád, és szavaztam rád. Én ezt tudom tőle, hogy szaladjáltam, most meg röhögöttek vissza. Az élősködőt tudod, te köcsög. Tudom, én is magamra. Köcsög. A izét nem szabad megölnünk, a dead valamit. Nem szabad megölnünk. Igen. Aki megölnünk, az viszont a barna, mert ha barnát megöljük, akkor úgy barna meg a dead tune az izétek, veszekedtek. Szóval ha megöljük a barnát, akkor mindenki a dead tune fog így gyanúsítani. Jó. Yep. Oké, rövid tanakodás után úgy döntöttük, hogy megbeszéljük, hogy nem látjuk a barátságos mágust egyik körben sem, úgyhogy tipre ő az élősködő. Ez rossz tipp, mert én találkoztam vele. Gonosz mágus. Találkoztál vele? Igen, találkoztam vele. És mikor találkoztál vele? De amúgy, annyit elárulok, hogy mikor történt a pelikános incidens, akkor ott volt a konyhában, de mindegy. Egyet, a konyhában nem láttam. Várjatok egy kicsit. Ilyen 10 másodperce láttam. És hova ment a barátságos? Ott volt a pelikános eset, akkor a izéket raktam, mi a neve, késter. Jó, de várjál már, hova ment a barátságos már? És még oda is szóltam amúgy, de mindegy. Hát jó, de kussolj már ember, mondja már el, tehát próbálom elmondani neked. Szóval Boldi, mikor találkoztál a barátságos mágussal, merre fele ment? Hát a kertnél találkoztam vele. Szóval hogy merre ment? Kertnél? Aha. Én itt vagyok most a keleti szárnyál, itt találkoztam a... Fal se tudja például. Rólumat mondjam? A Bazsival találkozott valaki? Most találkoztam a Bazsolával most vagyok a tó előtt. Igen. Meg én is találkoztam Bazsával. Rólumat mondjam? Az nem kell szerintem még. De akkor ki az élősködő, baszki? Andit látta valaki? Andi? Én egyszer láttam. Nem látod, hogy izé már halott a élősködő, meg a hordozó. Lehet, de tényleg. Igen, mert azt írja, hogy egy kacsa van, és ennyi embernél nem egy kacsa van. Az Andit az első körben láttam egyszer, ennyi. Ja, láttad? Tehát amikor meghúzták a csengőt, akkor értem be majdnem az ebédlőbe. Mit csinálsz?
A Zubzubbal egyszer Szerintem- spawnoltam együtt, a Ah. Simonnal is, a kicsit is most láttam. Szerintem 3 kacsa van, mert ugye 3 semlegesünk is van is. Hányan vagyunk? 3, 6, 9, 12. Igen, csak tudod, hogyha van, élősködő, akkor azt 4-nek mutatja, ha meg lenne imitátor, akkor 5-en lennének Nem. a betöltőképernyőn. Nem, bocs, hogy közbevágok, de hogyha 3 kacsa is lenne, akkor is egyet fog mutatni, hogyha van élősködő. Igen, hát a bug miatt igen. Mit csinálsz? Én passzoltam. Amúgy mik vannak Például most benne csengőz. egyébként trollok közül? Mik azok, amik ki vannak szedve ilyen gyilkos trollok közül például? Csak érdekel. A sólyon, bérgyilkos kacsa, libatestőr és a bű. Pelikán bent van? A sólyon miért van kiszedve? Van bent pelikán, de nem tudom, hogy van pikkelve. És Nincs galamb ki pikkelve. van szedve, ugye? Az ki van. Akkor jó. Ennyi ember nem Tumci, legyen. gyere csengőz. Juss alá. Szia. Halló. Ez is szobozni a Luka. Halló. Szia. Milyen Bordi? Te vagy az élősködő Bordi? Nem Vagy én ahol vagyok ott. az. Nem vagyok semmelyik két. Majd mindjárt kiderül, hogyha megböklök. Jól van. Kérdik, akkor ebbe a körbe azt a könyvtárba. Igen. És a rólom be fog hazudni, az nem más, mint a kalap. A sonont láttam, amikor levágta. Simot láttam, amikor levágta. Ott álltam az asztal mellett, és a pengő előtt vágta le. Nem voltam a kertben, Kert. Levágta és elfeledtál. biztos, Hogy hogy láttam. Ott álltak az asztalon. Úgy csináltam, mintha taszkolnék. Miért nem taszkolt, de nem baj. Hallottam a hangot. Egy kérdés, tudta bárki is, hogy a kicsi az mi? Nem, de nem. Ki? Hát a Ki? kicsi, akit most belepasoltam. Igen, tudtam. És nem volt Kanadai? Nem. Szomorú. Akkor nem Akkor tudom. Andi, ki szasszolsz nagyon? Azt mondja, hogy nem van. Most nem mondom. Az nem lehet, mert én hallottam magam mellett. Az élősködő az úgy, tehát ezt vágom, hogy úgy működik, mint az alakváltóval kizárja az alakváltót, tehát olyan, mint a sólyom, hogy a hollót üti, meg ilyen. Vagy lehet alakváltó mellettem. Ez egy jó kérdés. Azt nem tudom, de élősködő az tuti fix, hogy van. Az tuti fix. Biztos, hogy van, igen. Azért De kérdem, hogy lehet alakváltó, alakváltó. nem tudom. Szerintem az kizárja. Szerintem az kizárja, nem vagyok benne biztos. Tudom, nem. Én is, Rákeresek ez a baj, gyorsan ezért az kérdeztem. interneten? Nekem itt továbbra is a barátságos mágus gyanús egyáltalán nem láttam, mióta megy a kör. Én azzal Feri, spannoltam. hallod, olyat mondok, hogy Most meglepődsz. Hallottam a beszélgetéseteket a könyvtárban, mert fölül afkódtam, mert elmentem vízért. Megrázom még a vizet is, bazd meg. Hát tőlem azt rázadott, amit szeretnél, csak ne tudjak róla. Hello. Annál. A fucking vizem! De ez narancslé, és már 3 hete, hónapja itt pusztod a szobámat. Lényeg, hogy jöjjel. Megbasznak.
Meg tényleg a barátságos mágus az. Barátságosod? Szia. Hello. Haló? Ez itt mi a fasz? What? Itt most sétáltunk itt a... What? Szép volt, jó. Amúgy, ha jól megérzésitek, akkor miért nem fogadjátok el, hogy jól megérzik? Basszul meg. Hát de ember, te már mondtad. Telébe találjátok, geci. Mert megérzésre már dobtunk ki Kanadait azért. Igen, de... Ha nem látjátok jól. De hogyha nem lát az egész mappon, akkor úgy egyértelmű, hogy ő az élés Azért, mert én tanúsítottam párszor. Hát jó, de bazd meg, hát senki akkor mesett le azt, hogy egyedül az bizonyítva. Meg hallgatom, beszélgettetek, és azt is tudhatod. Nem mondod, hogyha valakire benne vagy, akkor ugyanúgy hallod a másikat, te... De nem volt benne, csak én is sétáltam el mellettetek. De adtam neki információkat, hogy állj meg cigány, hallgassuk cigány, megyünk cigány. Szegény imitátor nagyon gyűlölve van. Legjobb csapat voltunk. Kinek ilyen szar, amit kevesen vagyunk az imitátorhoz szerintem. Én nyertem úgy imitátorként, hogy nem csináltam semmit. Köszi. Az imitátornak elég, hogyha van kanadai szerintem. Én is nyertem már egy kört úgy. Hát kivéve van Imitátorként, hogy lehoztam az egészet. Hát úgy igen, úgy lát. Meg mondjuk, hogyha elsőnek csapod be a kanadait és simán kimagyarázod, akkor nem, nincs sok értelme. Én ölettem már meg a kacsákat egymással, mert azt hitték, hogy én igazat mondok. Ja. Jaj, telekinetikus, de utána... Ja, gyorsan meg kéne nézni, hogy mik zárják ki egymást, mert én ezeket nem tudom. Nem tudom, hogy lehet-e alakváltó meg élősködő együtt. Nem hiszem. De lehet, hogy csak a semlegesnél vannak ilyen szabályok. És hogy vannak amúgy párban? Hogy hány embernél vannak hány darab? Impostor meg meg neutális? Hogy van az szabály? Na nézzük, mit tudunk ebből kihozni bombásból. Sziasztok! Az meg. Kéne menni már aludni. Fáradt vagyok. De előtte lehelyezek egy-két bombát. Hihihi. Szia. Sziasztok. Teletinikus, értem? Érci? Teletitanikus. Azt el is tettem. Jó. Én itt maradok a kőnél. Úgyis valaki gatya, úgyhogy tök mindig. Végül bevarrak. Jó. Oké. Hú. Szia. Miért? Nyomorék hülye! Istenem! Kiválszett. De pont a kanapét szeret lezúzni. Ez milyen egy szerencsének kell lenni elsőnek? Istenem, hogy lehetsz ilyen béna, bazd meg? Oh. Gondolom szeretők voltak a barátságos mágussal. Nem. Nem. Andi az kanadai volt. Persze, hogy szerető kanadai kombináció? Ja, opá. Nekem csak egy kérdésem lenne. Boldizsár, akkor te miért mászkálsz az Ubzubban? Most jöttem le onnan, ott álltam mellett. Hú, kamu, egész körben együtt voltatok. És hogy lehet, hogy téged nem ölt meg, ha ketten voltatok? Nem tudom. Nem járt le a kuldánya. Mi a fasz mondják erre? Ki álltam? Jó van, Zubub, jó éjszakát. Jó éjszakát. Köszi, szia.
De miért nem Ez szavazott? hihetetlen. Miért nem szavaztak Kanadai rá? gyilkos, bazd meg. Ez, hogy Úgyis ment a faszom. De ez ilyenkor nem börtön? Hello. Hello. Mit csinálod? Akkor megvárom. Jó. Hát geci. Gyorsan legyen már vége. Amúgy kapja be, aki bombát rám tette, Szintika volt legközelebb hozzám, de szerintem Simon lesz, mert 10 szekbe telik még a bomba rám. Ja nem, a faszomat nem, bocsi, Boldizsár volt a pusztító. Szívesen. Szerintem ide fogok rombolni, geci. Én csak azt hittem, hogy rajtam van, mert én is hallottam egy döntést. 15 szeknél kaptam, de... Köszönöm szépen a gyanúsítást. Hát jó, most te voltál ott hozzám közelebb. Sajnálom. De milyen voltak? Arra meséljetek. Én most öltem meg nektek a pusztítót. És túléltem. Igen, ezt oké. Simon? Simon, melyik körbe halt a híresség? Nekem pikkelt rólam van, az előzőben pikkelt rólam van, és ezért bőgyilkos vagyok. Nagyon rosszul használod ezt a kérdést, Cinci. Bosszúálló, bocsánat. Cinci, te mi a rólad? De gyerekek, ne legyünk már ennyire kriptoszökevények. Azt mondta, hogy meghalt a híresség. Senki nem mondta ilyet, azt mondta, rosszul használod a kérdést, és már passzoltál is, mert más nem tudsz. Így van, én passzoltam, így van. Már, de szabadni sem tudsz szerintem pelikálni. Pelikál lennék, a fél lobbit főzabáltam volna. De mi a valami rólad? 300 IQ-tól Híresség vagyok. Kettőtök előtt öltem meg a Boldizsát, úgyhogy engem nem vádolhattak pelikára. Ja, én a Simont vádoltam. Nem tudom. Hát de én öltem meg. Pikkelt rólam van, és be is mondtam. Hát az vagy a híresség is pikkelve van. Jó, tippelet, majd adjátok meg, én nem veszítek senkit semtől. Na Simon, mesélj, neked ki? Hát én passzolok, mert én nem találkozok konkrétan senkivel most, és négyen ott voltatok egymás mellett, akiket követtelek egymás, és hát nem nézem, passzolok. Te voltál a pedikán legalább? Nem. Az vagy. Akkor is bazd meg. Én fogtam, láttam már, ez veszett fejsze, felrobbantottam a társamat inkább. Mi a fasz csináljak? Tudtam mindenki egy jövők szerintem. Ami nagyon lebukós volt, amikor mondtad, hogy jaj, telekinetikus, és ott álltok a sarokban, és vigyázol rá, tehát. Nem, ott tényleg csak azért álltam, hogy nem tudom, legyen valami alibim, de rájöttem, amikor ott azt mondta, hogy na én vagyok a másik, tudod, aki figyeli a izét, az meg, Már bebugtál. Esélytelen volt. Bombásként egyedül. Nem baj, nem nagy baj. világban. Nem baj, De egy bombát még földobtál. Ja.
Gondoltam, Ami hogy nem ledobok robbant fel. valakire. Várjál. Ó, bocsi. Valaki kilépett, ez már nem jön. Na, kérek egy Dodót. Dodót kérek oda erre a helyzetre. Gyerünk, Dodó. Gyerünk. Másodikként nem kapni gyilkos, geci. Vagy semleges. Tényleg, ez milyen esélytelen már. Na, ki gondolkozik ennyi ideig? Én ezt nem hiszem el, baszki. Én ezt nem bíroztam el. A rohadt élet. Rányomok egy izére, én vagyok a negyedik amúgy. Rányomtam izére egy gombra, és nem volt elég időm, bakker. Istenem. És bedobta a legszarabbat a három közül. Nagyon jó. Így szokott lenni. Amikor első vagyok, akkor is. Bedob egy kanadait. Ja, Istenem, miért ezt a szart? Miért ezt a pittyegős? Pi. Szia, hogy vagy? Szia, hogy vagy? Jó. Szia, hogy vagy? Nem ölsz le. Légy ne ölj meg az első körbe, jó? Nem öllek meg, nem lőtt gyilkos csél. Horgászok. És nem is eszel meg? Az. Nem is eszlek, mert nem tudok sajnos. Jó, vagy te finom tűnsz. Ó. Nem vagyok. Hát pedig a zöld a kedvencem. Na jó, én cinkosod leszek, hogyha véletlenül tudsz mégis, jó? Nem kell cinkosodnak lenned, de nem lőkhoz. Jó. Vegyünk együtt? Akkor. Vagy ne? Vagy mégis ki tudja. Ahogy érzed. Jó, én segítelek, jó? Segítselek. Jó, én követlek és nem mondok semmit. Szia. Hogy van így szó. Jaj, de sokat vettünk itt. Ja, bocsánat, éljük a... Semmit, csak meglepődtem, hogy zongorázok, azt hirtelen ennyien ott vagyunk. Ja. Barátságos. Szerintem... Várj még 8 másodpercet, jó? Oké, de arra baszok, Andrai vagyok. Andrai vagyok, magukra elültem volna. Állj meg. Gyere. Na, engem ne ölj meg, mert problémád lesz. Várj, ide kiállok, ha akarsz vigyázz, segít van, ha nem akarsz, nem vigyázzál. Én kanadai vagyok, elmegyek zékajára. Jó, de akkor nem vigyázok rád, akkor viszlek, szia. Ne bánts, létszi, beszéljük Nem meg. bántalak, ittam Balázs, Csél. Ittam? Jó. Bazsol, állj meg, kicsit, állj meg, hogy gondolkozzak, állj meg. Nem mozog. Na. Jó. Oké. Kaptam egy szúrit a seggembe. Teddy, állj meg kicsit, várj egy kicsit. Megállok. Úgy sincsen galamb, várj egy kicsit. Pár szeket pillanat, várj egy kicsit. Jó. Te még kimaradtál a sorból, várj egy kicsit, állj meg. És ne ölj meg. Élek ki kettesbe. Várj meg, jó, te nem vagy gyilkos, na. Gyere velem, letesztelek mindenkit. Nyomozó vagy? Ügyes. Nem. Nem is éreztem volna, hogy ez nem így. Nyomozó vagy? Mi más? Geci. Csak mondom, van egy pár, amire angyal így. Eddig senkire nem írt angyolt. Vagy senkire nem írt halálfejet. Ne felejtsd, de vannak semlegesek. Ja. Ő se az. Simon se az. Érző. Az már elég egyenes, ennyi jó. Baszki szar.
Vagy ez nem azt üzéli, csak hogy nem öltek, nem? Nem Ő tudom, is, hogy ő mit se, írja ő nyomozó. se. Ő se Szerintem ölt. fingom De nincs, ő hogy tud, működik, de ő barát, nem ez a ölt. baj. Nem értem. Fingom nincs, hogy Miért? működik. De nekem sem. Gyere, keressünk még embert. Barátságos, Én már kaptam tudna ölni, de valamiért nem ölt. Kaptam gyilkosra angyalt, szóval. Szerintem mondom, ez olyan, hogy nem öl. De miért nem ölsz, basszus barátságos, hogy tudsz ölni? Áruld már el nekem. Kalandaiként esetleg a virágomat tudom lenyomni a torkomat. Na jó, akkor szavazzuk. És te faszomba légy, legyünk ketten. Elég vagyunk ketten, ez nem édes hármas. Viszlát. Várj egy kis. És szerintem miért nem vagyok? Miért jön velünk? Nagyon gyanús. Menj innen. Haló. Megvárlak az írót, amúgy taskot keresik. Vagy most rakott rágóban, gyere, menjünk vissza. Gondos köcsög. Galamb ugye nincsen bent, úgy viselkedik, mint egy galamb. Nincsen. Akkor nem És értem, ebben mint akkor biztos galamboskodik. Lehet összekeverte a rólokat. Ki van zárva? Lehet. Ajaj. Na mi van? Gyere, mert... Nagy, leduplázzanak. Hát miért nem ölök, ha tudok? Van rólad, jó. Az a lényeg, az R betűt nyomogass, hogyha duplázni akarnának. Jó csillások örültek, csak be akarom frissíteni a taskbarnak ezt a szarját, hogy állunk taskokkal. Jó crazy. Várjatok, hadd segítsek, ha gyilkosodnak. Space-t kell lenyomni, Space-t. És telefonon, mert átállítom. Space a helyes gomb. A telefon? Szabotás, az meg... Telefon. Bal shift. De akkor, hogy megbeszéltük, De ahhoz meg kell csinálni küldetéseket. Be van törve a telefon, kontroll, és nem tudok boldizsák. küldeni. Tessék? Pontot van betörve. Nem a kontrollal kell szabotálni amúgy? De nem tudom, Nem baj, shiftet nyomogás, ja, az a shift az a izé volt, az a élősködős volt. Az a elbújás a shift. Ja tényleg, hoppá. Várjuk, az elbújós az most a kontroll, nem? nem, a kontroll a izé, kontroll a szabotás. Ja, igazad van, most. Kontroll a szabotálsz, a shift-tel meg a képességedet nyomod. Igen. Nagyon gyanús, hogy nem te kaptad egy udót. Én? Amúgy... Akkor jó, akkor Bazd meg simán már passzoltam. Én rájöttem, hogy akkor igen, akkor... Csinálj már valamit a gyilkos. Teddy, akkor igen, akkor nem az van, amit beszélgessél. gondoltam Tulajdonképpen legelőször. ne csináljon semmit, mert én szóval nagyon csilleskört, nagyon élvezem. Jó, akkor Teddy, majd menjünk együtt, és akkor megcsinálom én is egy taskomat, mert még van 4. Aksa. Amennyivel kezdtem. A szabotásokkal. Ja, szerintem az enyémek hiányoznak. Szerintem az én taskjaim hiányoznak amúgy, most így rájövök. Én csak megköszönöm egyébként a Levágnak, mert könnyebben végzek a taskokkal. Kanada, baszki, úristen. Pedig én ezt nem történik, drága barát. Vald a bűneidet. Meggyógyjam bűneimet a szarod. Nem. Sötét volt, nem látok senkit. Én sem. Jó, szerintem csak az én Miatt taskjaimat kell kidobnak, megteszel megcsinálni. egy szívességet? Lője már ki, mert asztrális vagyok. Bejátékban nem lehet ugrani véletlen? Hát blokkokat kell barátom. Hát, sok a Minecraft-oztam az elmúlt 2 hétben tanulás helyett. Félrement. Jó, szerintem Vagy szavazatok rám, és akkor vesztettetek. Ja, jó. Szerintem Én a megnyertem. Kanada. Csak hogy Legalább ne lőd nyerjenek. már ki a boldizsát, aki amúgy dodó. Nem, de hogy Dodó vagyok. Kanadai. Ó, baszki, az a barátságos, akkor nem tudom mi vagyok. Várjál. Igen, kanadai, igen. Lobbistál vagy?
ha megcsináljátok azt a szabotást végre, amire várok, hogy megcsináljátok, csak Valaki pofátlanak ezek a kiemelte gyilkosok, és nem vállaló csinálják meg. Igen, Nem ismerem. csinálják meg egyébként a szabotást. Én próbáltam is megcsinálni, de valamiért nem. Nekem nem jött össze. Lobbistás krémt már valaki? Nem, te vagy a lobbista. Én meg a katona. Jó, megcsinálom a taszkémat, na. Andi az. Mi vagyok én, ne haragudj. Akkor... Amondod, Kanadai. hogy nem kéne Kanadai. senki. Bárki is kéne. Várj egy kicsit, maradj. Úgy. Lobbista vagyok, ne haragudj. Jó, bakker, akkor Jó, szemet Andi kívánni. hazudik. Akkor Andi hazudik. Andihoz. Ó, bazd meg. Na, nem tudom, te hogy tudjátok, de most Andi krémelt az lobbistát, és olyan hazug, mint keci. Vagy szavazott, vagy szavaztok rá, nem tudom, bocsítek el. De nem lobbista, az kurva élet. De lobbista nekem már az elején mondja. Hát az kurva jó, de esélytelen. Akkor elég az idő. Te leszel az idő. Én nem leszek idő. Fejem kiszavazok a Andit is. Azt mondom. Hogyan? De nem lobbista. Az majd necces. Az előbb is meglettél demusítva, igazából ott volt a hulla is, te mozogtál. Várjál, ha akkor lobbisták vagytok, akkor játszatok le egymás között. Hogy még egyszer, bocsánat. Basszátok meg Most egymást! várjál, Boldivel nem volt. Na? Boldivel? Szavazzunk magatokra, aztán összehív még egyszer szavazzunk megint magatokra. Aztán miután tudjuk gyilkolni játszhatok. Andi nem lobbista, az kurva élet. Amelyik meghal, az nem mondja. Nem lobbista, akkor megdobom. És eleje óta, neked Bazi ezek szerint eleje óta mindig. Nekem elég jó, mondja. Azóta kérje szavazni. Amúgy, De ha te meg nem elejött a mondja, akkor Most adja. már. Hát most adjatok neki szavazatot. Adjatok neki, amit kért. Szóval két lobbista nem lehet. Érted. Aha. Tabum. Barátságos ez. Jaj, hoppá, vehetünk felépem. Aha. Megcsúszott a ujjam, bocsánat. Köszönöm szépen a Viktor barátaink. Na igen, számítottam rá, hogy kerekledő. Simon volt a lobbista. Nem Simon volt a lobbista. Csak azért kamasztam. Hát akkor tényleg Andi volt, de Gecire meg volt a izé. Csált, aki még volt. Bazsi viszont köszönöm szépen, hogy elmondítások a sötétbe. Hát muszáj volt bazzogat, itt azok mit csinálják. Ki miatt hallott? Valami biztosító. Egyedül Jack szól, meg hogy hívják. Hát ő volt egyedül az András, meg velem volt. Villanyszerelés után te visszajöttél, meghaltam, és egyiknek se tűnt föl. Most nem akarnám mondani, hogy agyhalottak, de... Balázs, légy barátságos légy, hogy nincs le magadat. Meg a izét, a hírességet, azt se kérdezik meg. Barátságos. Légy, nem is le magadat. Nem bohóc geci. Most közelebb, ezt levágom a rákba. Jó, én is így vagyok, én is levágom. Nagyszerű, akkor álljunk be egy sarokba együtt és védekezzünk. Jó, oké. Fontos a védekezés. Ilyenkor kéne egy galamb. Csak pont ott kötögettem. Aki öngyilkos merénylő, az szóljon nekem Boldizsárnak, jó? Én megoldom az öngyilkos merénylés dolgait. Jó? Jelentkezzem most, hogy hallgasson az örökre a Blikán. Mert random levágunk valakit, akkor közelembe jön. Ezt most megígérem. Sziasztok! Aki a közelembe jön, azt levágom. Elnézést, rá fogok ugrani. Ez van. Közelembe jön, azt levágom. Sajnálom, de mindenki együtt mozgott, egyedül neked Aki a tudtam közelembe jön, azt levágom igazából. véletlenül. Az Space lett volna, nyomkodom. hogy kapok tőle egy szavazatot, meg magamra szavazok,
Akkor tudok újra ölni, elmondtam De volna, hogy lobbista meghalt a az ilyen híresség, kis kevés emberre és te is szívás, vágsz mert egyet, én is vágok egyet, és akkor tessék, ott a győzelme. Jó, de nem, akkor se tudtam volna feltétlenül, tehát egybe van. 3-4 aki a közelembe jön, levágom véletlenül. Bocsi, Hát megzavartam a most mondtam rumit. el a fasz a tervet. Leváglak, a közelembe jössz. Space-t nyomogatom. Leváglak, és nem minek aztán meghalunk mindketten. Akkor húzzál innen, mert leváglak. És meghalunk mindketten. Szerintem az Andi a Pelikán amúgy. Jó, levágom. De várjál, tehát ez csak egy tip, mert egyedül... De várjál, akkor te vágjad. Jó? Mert te nem halsz be. De utána meg kidobnak, hát kurva jó. Nem baj. Nem dobnak ki, majd screamellek. Mi legyél? Aki nem tud vágni. Van, megölöm. Vágjad, mert én belehalok, hogyha nem jössz. Fedezlek, ha levágna előtte. Lehet, hogy már csak ketten... Nem, akkor elindulna a Pelikán számlára. Aha, elindulna. Nincs itt. Menj előre, és akkor nem vágnak a véletlenül. Hol van bárki is, bazd meg? Hol merre Gyere, lehetne? menj le, nézzük. Mi a picsa? Bebújt a bokorba? Vagy mi a franc történt? Nem, a Pelikán nem tud bebújni a bokorba. Hát a mágus legalább megvan. Várjál. Ők is megvannak. Akkor gyere, keresünk. Láttátok az Andit? Andit láttátok? Andit? Nem. Andi, nem Szandi, Andi. Pelikán van, úgyhogy lehet, hogy bezabálta a Pelikán. Én arra tudtam, hogy ő az. Amúgy... Dicsul, nem tudom. Nekem gyanús a cincike meg a bazsola. Ugyan? Most mi a geci? Hogy összefogottak a egy kacsa. De mondjuk nem tudok valakinek segíteni, mert bosszúálló is. Bosszúálló. Akkor gyanús volt? Szét vagyunk bócolva, úgyhogy öldösétek egymást. Bazd meg lejárt. Na Boldi, gyere, tegyél neki szívességet. Megölöm. Gyere mögöttem. Hol a picsában van? Hol ott élet? Hát ezt basszhatjuk. Jó. Ó, faszomat, semmit nem látunk. Ez miért segít, bazd meg neki? Mi a ráknak segít neki ezt a csalás, geci? Baszd meg! Hát majdnem. De a bazsola jó volt viszont. Ja. Jó volt, kent is volna a mágus. Akkor a mostani körre beszéltétek meg azt, amit végighallgattam? Fentről. Aha, baszd meg, végighallgattam egy... Micsoda, mi az előző kört beszéltük meg? Ja, nem baj, hát én ezt hallottam. De erre is céloztatok, hogy ez erre az a kör. Akkor az Andi tette meg, azért nem találtuk. Ja, nem baj. De most életem mész. Gyere még egy Én már teljesen megmondtam. Nem, már csak felbasszunk, hogy én nekem ez elég volt. Légy szíves, ne emelkezünk ma! Gyere ide életem. De ez elég volt már nekem, esküszöm. Életemre esküszöm. Írja, ha mész cucúzni. Tessék? Nem írja, ha mész cucúzni. Jó, sem. Na jól van, jó fejétek, puszapaszoltok. Köszi a játékot, jó és... Hello, köszi. Ali. Hello.
Na Dicsul, következő körbe bármit is kapunk, összefogunk, jó? Te, most nem voltunk összefogva? De a rosszabb időkre mondom ezt. Jó? Összefogunk? Nehezebb időkre? Aha. És utáltok elsők lenni amúgy? Tessék? És utáltok elsők lenni? Aha. Főleg a Csak ilyen blokk kérdés. Ja, ez most látszott. Na, akkor miért nem Én az esetek 90%-ában az utolsó vagy az utolsó előtti vagyok. Jó, az Hát esetek akkor az az a 90%-ában elő 90%. vagyok így a 4-esnél. De most nem. Andi. Vicceltem. Szia! Na, Boldizsár, lobbista vagyok. Jó, Pikkeltem. szavazatot kérsz, vagy ne dobjunk ki véletlenül? Kérek. Riportoltok hullákat, és mindenki nem mondjátok meg. Ha hullát találsz, ott le fogod csengölni, oda gyere, aztán megeszel a hullához. Mi a Ez fasz? most úgy, hogy nincs fasz a szádba. Akkor összefogunk bármi van? Vagy nem? Bármi van, mi vagy? Gyere ide, gyere, Nem vagy láthatatlan. gyere. Ilyen. Én Az szigorú. vagyok, na. Ne dob ki, jó? Én nem doblak ki. Én kérem a szavazatot. Jó, vannak adok még? neked egy szavazatot cserébe, te nem adsz nekem. Fújjamat levadászom. Várj meg egy kicsit. Alibi leszel? Tessék? Semmi. Mindjárt jövök, ja? Ez a régen. Senkivel találkoztál valakivel? Nem. Kurva jó. Sziasztok! Szia! Mindjárt jövök, jó? 1000 éve. Oké, akkor megvan. Hopp. Hol vagy az ára? Te voltál, azt te vágtad le? Nem. Rohadt élet. Jó, gyerünk! Gyerünk! Mondom, mi volt gyorsan, egyszerűen. Andi, Beszélgettek a könyvtárban, Boldizsár levágta, én utána futottam Boldizsárnak, és a harangnál értem el, megöltem, és hát igazából a Korbansznak megnyerte volna mindkettőt, de hát nem mindegy. Ez a sötét rózsaszín levágta előttem. Én vagyok a nyomozó. Nem én vágtam le, hanem a Boldizsár láthatatlan. Én vagyok a láttam, sötét amikor oda rózsaszín. mentem. Én éltem meg a De Boldizsárt a mágus előtt. Passzoljunk. És ne riportoljatok hullákat, ott tapfolok a csengőnél, találsz hullát, tódod el segíkadat, és aztán vezess engem a hullához. Köszönöm. Fixra húzik. Most se volt ott. Nem baj. Megcsinálok valami posztot, na.